Szeretettel köszöntjük a Harcművészet magazin nézőit! A most következő mintegy egyórás összefoglalónkban szeretnénk bemutatni az elmúlt év leglátványosabb küzdősport és harcművész adás részleteit, klipjeit, félelmetes küzdelmeket, töréseket, bemutatókat, Európa és világbajnoki mérkőzéseket. Nézze ön is a legszebb harcművészeti pillanatokat velünk! Már évtizedes hagyományként rendezte meg a Magyarországi Harci Művészetek Összszövetsége Kalmár Árpád elnök szervezésében az idei Harcművészeti Fesztivált a Rákóczi úti Sporttemplomban. A gálaműsor vendégei Markos György színművész, a szövetség tiszteletbeli elnöke, valamint dr. Vihar Judita, a Magyar-Japán Baráti Társaság elnökei voltak. Az egésznapos programban a távol-keleti harcművészetek szinte minden spektruma megjelent. Voltak nyílt stílusbemutató szemináriumok, valamint bemutató versenyszámok, origami, kalligráfia, tea és sushi kóstoló, kimonó bemutató, illetve este egy nagyszabású gálaműsor, ahol különböző látványos bemutatók és full contact superfightokat láthatott a sporttemplom teltházas közönsége. Ezen kívül bemutatkozott az Egészséges Gyermekekért Mozgalom a nagy közönség számára. A program végét szépségverseny, tánc és tombola zárta. Miskolcon került megrendezésre Prókai Sándor szervezésében a Harcművészeti Fesztivál és Bemutató Bajnokság, amelyet a városi sportcsarnokban hoztak tető alá. A gálaműsor fővédnöke Kalmár Árpád, a Magyar Harcművész Összszövetség elnöke volt. A rendezvényen felvonultak szinte az egész hazai harcművész stílusszervezetek képviselői, így karate, kendo, kung fu, jiu-jitsu, judo, aikido és néhány fitness, valamint tánccsoportot is láthattunk. A rendezvényen a bemutatókat zsűri díjazta, melyet követően a végén helyezésekkel és külön díjakkal is értékelték a versenyzők tudását. Kalmár Árpád főszervezésében Siófokon az Ezüstpart Hotelben került megrendezésre immár sok éves hagyományként a siófoki harcművészeti tábor, ahol 10 különböző harcművészeti stílus vezetőmesterei, köztük Növényi Norbert, Németh Nyiba Sándor, Várszegi Rudolf, Juhász Ferenc is az oktatómesterek között volt. Napi 3 edzés, szárazföldi, vízi és tatamis edzések, éjszakai és nappali túlélési gyakorlatok, ezek jellemezték ezt a tábort, amelyet gálaműsor, bemutatósó, küzdelmek, övvizsga és egy záróparti zárt le.
A Magyar Jiu-Jitsu Szövetség júliusban Balatonfenyvesen rendezte meg 25. jubileumi edzőtáborát. Az alapító Kelemen István, illetve a vezető hazai és nemzetközi mesterek részvételével. Napi 3 edzés, pusztakezes és fegyveres technikák, önvédelmi és közelharc gyakorlatok, danvizsgák, gálaműsor, magasrangú kitüntetések szerepeltek a programban, amelynek végén a japán Soke Kozo Kuniba mester munkássága elismeréséül a megtisztelő 9. dan öv-fokozatot adományozta Kelemen Istvánnak. A hazai Jiu-Jitsu Szövetség eddigi legnagyobb japán elismeréseként a szövetség ezentúl a magyar Jiu-Jitsu Kelemen Ryu stílusnevet használhatja, amelynek diplomáját a zárónapon rendezett ünnepi gálaműsor keretében adták át Kelemen Istvánnak. A sportág hazai stílusneve tehát mától Jiu-Jitsu Kelemen Ryu stílus. Jubileumi Wing Chun szemináriumot szerveztek a Wing Chun hazai vezetőmesterei 2 okból is. Egyrészt 40 esztendős lett a hazai alapító mester Mádai Norbert, másrészt 20 éve van Wing Chun Budapesten. A nemzetközi Wing Chun szeminárium és a gálaműsor legszebb pillanataiba most is bekapcsolódhatunk. Nagykőrösön a helyi Kung Fu Klub főszervezésében rendeztek nagyszabású Kung Fu bajnokságot. Halott volt a város polgármestere, rajta kívül vezető mesterek is jelen voltak az eseményen, így Sifu Robert Lyons és Serflek József is megtisztelték az eseményt.
minden... Idén is Szombathely adott otthont annak az immár hagyományok számító gálának, amelynek főmérkőzését Dancsó Zoltán profi világbajnoki címmérkőzése tette ki. A profi kickbox gála leglátványosabb pillanataiba, kickbox küzdelmekbe, bemutatókba és címvédő mérkőzésekbe most mi is bepillanthatunk. Immár több éves hagyományként rendezték meg Európa egyik legnagyobb kickbox eseményeként Németh Ferenc és Kovács Sándor szervezésében a Szegedi Kickbox Világkupát. A most következő percekben tehát a Tisza partjáról forró pillanatok következnek, kickbox, semi-light, full contact, low kick és K1 döntő mérkőzések összefoglalója.